a sövénye, ugrik a fény is, gyűlik a felleg, surran a villám, s már feleselget, fenn a magasban, dörgedelem vad, dörgedelemmel, s kék jele hervad, lenn a tavaknak, stükre meg árad, jöjj be a házba, vesd le ruhádat, már esik iskin, vesd le az inget, mossa az eső, össze szívünket. Visszátes tapsoló, érted, nyugodtan. Hogy dönt a nászép? Visszataps? Ez elég jó tűnik, jó? Tehát egy ilyen visszataps, és azt kérem mindenkitől, főleg itt az örömapától, hogy a legvégén lehet így csatlakozni majd a következő szám legvégén.